A tavalyi évadból jól ismert helyszínre, a Pannonia Ringre látogatott az RCM Kupa mezőnye. A nyugat-magyarországi versenypályáról megoszlik a pilóták véleménye, míg valaki számára igazi favorit, addig akadnak olyanok, akik joggal tartottak a mostani futamoktól. Egy azonban biztos, a végletekig kiélezett küzdelmek egy minden eddiginél fordulatosabb hétvégét tartogattak számunkra. Az időmérő edzésen Nagy Dániel jött fel az élre, idén először harcolta ki magának az első versenyen a pólt. Bár Nagy Norbert és Tim Gábor is szorosan mögötte végzett, az összesített éllovasának csak a harmadik rajtkocka jutott. Nagy Dániel az első futamon sem veszített semmit a magabiztosságából. Óriási verseny volt, rég látott nagy küzdelemmel, szinte minden helyezésért iszonyatos küzdelem ment, rengeteg kicsúszást láttam, előzéseket, ütközéseket, gumikopást, tehát tényleg. Én sajnos hátulról indultam, mert elvették a legjobb körömet, nem is egyet többet az időmérőn. Benne voltam a sűrűjében. Itt a versenyen a Forrai Gabinak elment a féke a második körben, nekem jött hátulról, és gyakorlatilag ez megpecsételte a versenyemet, mert az egyenesben nem ment az autó, mert volt egy ilyen komolyabb összetartás a hátsó futóműben. Számomra igazából ezekkel a fékekkel az autó kezelhetetlen volt, nem a csapat hibája, ezek ilyen fékek, majd megpróbálom később úrrá lenni rajta. Lehet, hogy ennek a pályának a sajátosság, hogy ezt hozza ki belőle. Meglátjuk, de most nagyon-nagyon nehéz dolgom volt vele. Az évad során egyre kiválóbb teljesítményt nyújtó Nagy Norbert harmadik helyen hozta be autóját. Őt Tim Gábor előzte meg óriási csatában a futam során. Nagy Dániel hibátlan versenyzéssel rajtcélgyőzelmet szerzett, jelezve, hogy egy pillanatig sem lehet eltántorítani a bajnoki címért való küzdelemtől. A B3 Racing Team ifjú versenyzője, Boldis Bence a legjobb újoncként mutatta meg, miért is őt választották a szériában való szereplésre, míg szintén először a hölgyek legjobbja, a szlovák Veronika Vanyova lett. Nagyon boldog vagyok, úgy, ahogy az egész csapat is nagyon boldog. Külön köszönöm a szerviz háttérnek, mert remek autót adtak alám. Egy tisztes távban már le voltam maradva a Norbi mögött, mégis vissza tudtam ráérkezni, és mégis meg tudtam előzni. Nagyon keményet csatáztunk, érzésem szerint néhol már túl keményen, de végül nem lett nagyobb baj, legalábbis nekem. Én imádom ezt a pályát, és már az első szabad edzéstől kezdve én nagyon éreztem, hogy most meg lesz a tempóm ezen a hétvégén, aztán jött az időmérő, és tényleg odaértem az elejére, egy 10-re voltam a Danitól, nekem ez most egy nagyon nagy dolog. Nagyon nehéz feladatom van, ez a kupát dicséri, mert nagyon-nagyon jó pilóták, elég, hogy csak balra vagy jobbra nézzük, nagyon jó pilóták vannak körülöttünk, ugye nagy visszatérők is vannak ezen a hétvégén. Ez idáig kevés szó esett arról, kik és milyen feladatokat látnak el a háttérben azért, hogy a versenyautók minden futamra a legjobb állapotban legyenek. Lázas munka ez, amely nagy precizitást igényel. A Pannonia Ringen ennek jártunk utána. A szakmai és szerelőgárdát kérdeztük arról, mi is az ő munkájuk lényege, az autó mely részei szorulnak javításra egy-egy futam után. Futómű, az nagyon-nagyon könnyen elmegy, főleg az első futómű. A dőlése, ezáltal az összetartás, és akkor már irányíthatatlan lesz az autó. Közel sem lesz olyan jó kanyarokban, mint amilyen a teljes rendes beállításoknál. Az nagyon sűrűn elmegy. Azt a srácokat hátul most éppen azt művelik. Az irány jó, csak kevés. Igen. Futóművet próbálunk állítani a törések miatt, illetve hát a pályán összeérések miatt. De van, biztos van valahol. Még egy picit. Jó, itt húzd meg! Alkalmanként a rutin feladatokon túl a technika ördöge is nehezíti a szerelők munkáját, azonban az idő valamennyiük számára sürgető, hiszen a másnapi futamra az autóknak 100%-osaknak kell lennie. Van volt szakadása a vezetékkötekben, és ezt próbálom kideríteni. A verseny közben a Bence hallott engem, amit én mondtam neki, én viszont nem hallottam, amit ő mondta.
Bár a szabály egyértelmű és szigorú előírásokat fogalmaz meg a használható abroncsok számára nézve, illetőleg, hogy mikor lehet őket újra cserélni, vannak esetek, amikor a biztonsági megfontolások előrébb valók, így felülírják azokat. Zsolti, az a Barco gumia? Ez igen. Jó, nem kérdés, nem tudsz elindulni. Szét van repedve a gumi külseje. Az első gumik az már versenyzésre alkalmatlan, a technikai bizottság balesetveszélyesnek is minősítette őket, úgyhogy azt minden csapat kicserélheti. Hátsó gumik pedig opcionálisan attól függ, kinek milyen állapot van, de csak az a közös megegyezés, hogy csak használt gumira cserélhető. Ez a Barco két kerek ez. Az egy hátsó volt. Ez egy első és egy hátsó. Ez a hátsó, ez az első. De akkor ez is első. Első féktárcsát és fékbetétet cseréltem. Igazából a széria közelített, széria fék csak egy picit jobb betét, és nem bírja ezt a terhelést. Pár szabad edzést kibír, egy futamot és kész. A versenyek közbeni heves csatákból kifolyólag gyakorta sérül a karosszéria. Ilyenkor a szerviz háttér megfeszítetten dolgozik, hogy a technika ismételten rajthoz tudjon állni. Az ütközések nyomait olykor egészen elképesztő kreativitással kell eltüntetni, hiszen bizonyos elemek cseréje nem kivitelezhető. A teljesen összetört autókat leszámítva azonban a javítások nagy része a pályán is elvégezhető. A jobb hátsó és a bal hátsó kerékjár a 10. Itt a különböző szituációkból kifolyólag sérült, és ezt megpróbáljuk most teljes egészében rendbe hozni. Számítunk arra, hogy folyamatosan ugyanúgy lesznek törések, és ezért minél egyszerűbben úgy megcsinálni, hogy tovább tudjanak menni, és hogy stabil maradjon az autó. Ki kellett lakatonom az első sárvédőt, mert majdnem ráért az egész a kerékre, egy ütközéstől. Kihúztam a sárvédőt, lökhárítót letakarítom, ha megy fel a kerék, készen vagyok. A megszokott fordított rajtsorrenddel vette kezdetét a vasárnapi futam a Pannonia ringen. Az élmenők hátrasorolása miatt ezért most az erős középmezőny versenyzői indulhattak helyzeti előnyből. Voltak, akik éltek is a lehetőséggel, bár az egész futamot elképesztő csatározások jellemezték. Nagyon sok csata volt középen, és már úgy éreztem, hogy át tudok nyúlni, amikor a Barco Zoli féktavonált át hátulról. Nem tudom, hogy a gumi vagy a motor füstölt, valami nagy füst jött elő, és inkább félreálltam. Sose volt még ilyen szoros, hogy végig csatába lettem volna. Mindig volt valaki körülöttem, előttem, mögöttem. A bolyt sikerült az élen befejezni, úgyhogy ennek örülök. Nagyon jót autóztunk, ez egy jó verseny volt. A Szlovákia ringet, az előző futamot ki kellett, hogy hagyjam, előtte Horvátországban voltunk, ott az is kemény volt. De hát itt azt hiszem a mai versenyen, most a második futamon szerintem a 6 és a 13. pozíció között voltam mindenhol. Végül bejöttem 8-nak. Elégedett is lehetnék, nyilván egy kicsit előrébb szerettem volna végezni. Hatalmas meglepetésre az ifjú holland tehetség Mika Morin jött át elsőként a célvonalon, precíz és fegyelmezett versenyzéssel tartva maga mögött a nagy neveket. A tavaly másodikként záró 60. Bálint egy dobogós hellyel jelezte, hogy kihagyás ide vagy oda, a versenyzés a vérében van. Bár a harmadik helyezésért járó serleget ekkor Tim Gábor vette át, egy későbbi döntés miatt a 8. helyre sorolták vissza. Mika Morin megkapta a legjobb újoncnak járó díjat is, György Anett pedig a hölgyek legjobbja lett. A taktikám előzetesen az volt, hogy ellépjek a mezőny elől. Ez szerencsére sikerült is, így a csapattársam 60. Bálint autózott végig mögöttem. Mai napra állt össze teljesen a technika, és én is most arra sikerült teljesen visszarázódnom a kihagyás után. Ma már tökéletes volt minden, habár ismét egy pocsék startom volt a tegnapihoz hasonlóan, de utána fel tudtam jönni a második helyre. Tim Gábor 20 másodperces időbüntetése végül Nagy Dániel kezébe juttatta a serleget. Nagyon küzdelmes versenyünk volt. Rég nem meccseltem ilyen durvát és keményet. Nagyon sok kontakt volt. Harmadikok lettünk, ami így ezzel a leharcolt technikával a végén elképesztően értékes. A
A Pannonia Ringen nagy fordulatot vett a bajnokság, miután egy nappal később Tim Gábor hivatalosan is jelezte, idénre kiszáll a sorozatból. Ezzel a mögötte állók esélyt kaptak a felzárkózásra, azonban messze még az évad vége. Augusztus végén ismét Szlovákiában folytatódik a küzdelem.